Ha a Trémex gyűrűre gondolunk, akkor ez egy új találmány? Hát alapvetően azért nem, szerintem a tornászok ilyesmit már régebben is használtak. Most így szerintem az ilyen erőléti edzésben kicsit talán újabb, most lett talán így újra felfedezve, mondjuk úgy. Mi a hasznossága egyébként? Mert azt gondolom, hogy nagyon nagy izomerő kell hozzá, hogy ezt tudja használni valaki. Igen, azért nagyon fontos, hogy az ilyen repetitív sportágakban, mint a kerékpárverseny, nagyon fontos a keresztedzés. És nincs tökéletes edzésmódszer, nincs olyan, hogy egy dolog egy valamire jó, és azzal minden sportoló kibekkelte az edzését, hanem ez egy olyan kiegészítő eszköz, amivel a keresztedzését tudja színesíteni, és minél jobban adoptálódik a szervezete minden edzésmódszerhez, minden nehezítéshez, annál jobban fog teljesíteni majd a saját sportágában. De miért fontos nektek a felsőtest edzése? Hát alapvetően a bringán tulajdonképpen egy nem egészen ergonomikus pozíció ülsz, tehát nem a természetes pozíciótól azért messze vagyunk, még előre vagyunk dőlve, a karodon támaszkodsz azért a bringán is, és hát főleg a mountain bike-on ott azért használod a karodat is a fékezésnél, sőt van olyan verseny, ahol konkrétan jobban elfárad a karod, mint a lábad szinte, mert lefelé annyira fogni kell a kormányt és kapaszkodni. Tehát mindenképp erősíteni kell a felsőtestet is, illetve egyébként a kórizmokat is, mert hogy ahhoz, hogy mondjuk teljesítményt is optimálisan tudjunk leadni, optimalizáljuk a teljesítményünket, ahhoz egy úgymond egészséges testkép kell, tehát mindenképp kompenzálni kell a bringázásból adódó úgymond torzulásokat, és ez arra is tökéletes. Hogyha össze kéne hasonlítani mondjuk az 1-től 10-es skálán, mennyire nehéz ez a sporteszköz használata? Hát igazából magadnak tudod beállítani, hogy például milyen szögbe hogy használod, tehát lehet egészen könnyű gyakorlatokat is csinálni vele, viszont lehet nagyon nehezet is, tehát van olyan gyakorlat, ahol én nekem is így nem tudtam normálisan megcsinálni gyakorlatilag, csak remegett a karom, viszont tényleg be tudod állítani úgy is, hogy egy kicsit följebb húzod, és mondjuk úgy húzod fel magad, a lábadat a földön tartva, akkor jóval könnyebb, tehát igazából az ember saját magának be tudja állítani, hogy meg milyen szinten akarja terhelni magát. Nyilván a gyakorlattal, illetve idővel ez is fokozható, illetve nehezíthető mindig. Ezt elviszi magával az ember, akár a parkba egy fára fölteszi, vagy akár otthon fölteszi egy rúdra, és akkor megcsinálja a gyakorlatokat egymás után? Mindenképp nagyon színes az eszköztár, akár edzőhevederként is lehet használni, nyugodtan nem csak felsőtestre, hanem akár ugye a lábgyakorlatokat is lehet vele nehezíteni. Igazából mindig csak azt mondom, hogy minden gyakorlatnak csak a fantázia szab határát, mert én teljes mértékben meg vagyok győződve arról, hogy minden eszköz sporteszköz. Milyen változást észlelhetél magadon? Azt látom, hogy a téli időszakban, amikor jobban ráfekszünk úgymond a konditermészet erőléti edzésekre, akkor azért nagyon, nagyon jól ki lehet majd használni, illetve az erőt meg a funkcionalitást jobban lehet majd fokozni vele. Az lesz a lényeg, hogy megfogod a gyűrűt, előre engeded magad, egy kézzel visszatolod, visszahozod magad, majd cserélsz. Itt ugye már egy picit nyúlni fog a mellizom, a másik kezeddel viszont nagyon kell tartani, tehát egy nagyon jó core stability gyakorlat is, és akkor ebből nyugodtan lehet 5 darabot mindkét oldalra csinálni. Nekem nagyon jó mellizmom, te csináld. Akkor első nekem jó. Igen, Okay. Mégiscsak bringásoknak kell. Jó nehezíteni, úgy tudod, hogy minél hátrébb állsz, és lábújhegyen, és visszatolod. Következő gyakorlat, hogy bemutassam azt is, hogy lehet ugye a lábbal is ugyanúgy dolgozni, lehet dinamikusan szögdeléseket végezni, és ugye nem csak egy irányba, hiszen nem csak egy irányba él a szervezetünk, hanem lehet különböző irányokba is, bármelyik irányba ugrani. Lehet a ritmust is fejleszteni, gyorsabban, lassabban, időre számolni, úgy. Próbáld meg először csak karból húzni, mert te karra szeretnél erősíteni, a láb az kíséri a mozdulatot. Felváltva lehet jobbra, majd vissza nagyobb szögdelés, azaz. És hogyha a lábamra fókuszálok, akkor a kezemmel nem húzom magam, hanem lököm csak fel. Igen, és az utolsó gyakorlatot fogod csinálni. És mehet ugyanúgy jobbra-balra, mert nem csak egy irányba élünk. Nagyon fontos, hogy nem csak egy irányba dolgozunk.
Itt érezheted, hogy ez csak egy erősítő gyakorlat, karra, lábra, de tulajdonképpen azzal, hogy én nyújtom az oldalsó szalagokat, mondjuk az oldalsó faszcialáncot, ezzel már lazítom is, mind a mellett, hogy erősítek. Következő. Én ezt ilyen Jézusos gyakorlatnak szoktam hívni. Ez például egy elég komoly nyújtóhatású és kórfejlesztő gyakorlat. Ide beengedhetjük a mellkasunkat teljesen, majd csinálunk egy karkörzést, visszahozzuk és kitoljuk. Itt már bekapcsolhat az is, hogy statikus stretching, ami nagyon-nagyon jól erősíti az izmot, és végig ugye az agyam végig tudja kontrollálni, hogy hol van a karom. És bringás szempontból szerintem kimondottan hasznos gyakorlat. Igen, szétnyitok. Itt told össze magad, összetolod, tehát innen nyissál szét, és vidd föl, miközben próbálod tartani magad. Az jól látszik, hogy komoly erőfeszítés kell tenni az embernek. Igen, nagyon kell tartani, meg hát ugye azért senki nem szeretné, hogyha a váll izület esetleg egy kicsit kimozdulna. Ha nincs éppen kéznél egy fekvenyomó pad esetleg, akkor lehet rajta húzóckodásokat is végezni. Ugye itt a kartartást is tudod variálni. Lehet szélesen, akkor széles hátizom, lehet szűken, akkor inkább mellizom, esetleg váltogatva, és aztán még annyi mindenfelé tarthatod a kezedet, amennyire csak szeretnéd. Nekünk egyébként akkor kedveztél volna, ha te csinálod csak Tudom. a gyakorlatokat. Igen, ugye ez nagyon jól csináltad, hogy kinyújtottad a lábad, így sokkal nehezebb, mint ahogy én csináltam. Mert hogy te így? Igen. Aha, hát akkor könnyítek. Tényleg Már könnyebb. késő. Igen, Elfordíthatod. tényleg könnyebb. És hogy? Így? Szélesen, és húzod föl hátra. Zár a lapocka. Szuper. Próbálja ki Andris is. Igen. Ennél mi lehet a cél? Tehát nagy izmokat építünk? Ezzel nem tudunk nagy izmokat építeni. Itt mindig Szálkásítani csak tudunk? szálkásítani, igen. Itt igazából az, hogy elbírni egyáltalán a saját súlyodat már nehéz. Az, hogy ez non-stop instabil, ez segíti az agyamnak azt, hogy én olyan izmokat is dolgoztassak, amivel eddig nem volt kapcsolatom, és mint mondtam az elején, az erő az nem az izom tömegtől függ, hanem attól függ, hogy milyen kapcsolatba áll az agyad az izmaiddal. Minél jobb a kapcsolat, annál jobban tudja bekapcsolni akár bringánál is a finom motorikus mozgást. Nem érdemes úgy lógni rajta, hogy kiszakadjon a vállad, ez arra már érdemes figyelni, hogy egy pici ráhúzása legyen, így a vállizületet be tudjuk tenni a váll, tehát lapockát és nem csak felhúzzuk. így lógok, igen. Aha. Ez így, ennek már van értelme, és csak húzom a térdem. És ami a fontos, hogy nem kezdek el így himbolyogni, ez is valamire jó, de én most nem azt szeretném. Én azt szeretném, hogy koncentráltan a törzsedet tudd meg egy ilyen instabil helyzetben megtartani. Okés? Világos. Na, megpróbálom. Várjál. Azt mondja, hogy azt mondtad, hogy ne engedjem ki, hanem Igen. húzzam vissza egy picit. Nem hajlítom a könyökömet, csak egyszerűen berakom a vállizületet a vápába. Úgy. Ennek itt van a stabil helye. Hát már kell hozzá egy kicsit testtudat. Igen. És próbálj meg nem imbolyogni. Meg fog gyulladni a pólóm. Ennek Annyira ég a hasizom. Erre kíváncsi vagyok. Jó, itt is beillesztem a vállizőt. Nem lógok, azaz behúzom, és csak húzom a térdemet. Azaz. Itt is lehet variálni, hogy ha már nagyobb a testtudatod, kinyújtod és onnan húzod föl. Lehet csavargatni különböző irányba, ugye a haránt hasizmokat is meg lehet dolgoztatni ezáltal, és ugye itt is végig kontroll alatt kell tartani.